Kedves Mó! Legszebb karácsony ajándékom, hogy 2015. december 26-án egy pár lettünk. Soha nem felejtem el a sétákat a Tettyén, a Gellért-hegyen vagy az első bringázás Budapesten. A közös élményeket, kirándulásokat, utazásokat és a néha egy kicsit túl hosszúra nyúlt túrákat. Megvettem a gyűrűt, néhány nappal a tihanyi nyaralásunk előtt nem tudtam, hogy mikor és hol fogom megkérni a kezed. 4 napig nálam volt a gyűrű, rejtegettem, vittem mindenhova magunkkal. Voltunk panorámás étteremben, volt augusztus 20-ai tűzijáték, de nem éreztem úgy, hogy ezek lennének a megfelelő pillanatok. Azok nem mi vagyunk. Utolsó nap aztán egy szapon, a Balaton közepén feltettem a kérdést. Csak mi ketten, nyugalomban, természetben, együtt. Ahol nem csak amiatt izgultam, hogy igent mondasz-e, hanem attól is, hogy nehogy kiesen a fürdőnadrágomból a gyűrű. Köszönöm, hogy vagy nekem, és mindennél jobban szeretlek. Buci, nem volt egyszerű, de ma itt állunk egymással szemben, egymásért, azért, mert végül mindketten így akartuk. Évvel ezelőtt elkezdtem azt a bizonyos társkereső alkalmazást használni, még nem férjelöltet kerestem, az csak 2 nappal utána kezdődött. Az első randinkon, mikor megláttalak, mindenre gondoltam, csak arra nem, hogy te leszel egyszer a férjem. Megéltünk mélységeket és magasságokat. Sok mindenre megtanítottál, és melletted lettem felnőtt igazán. Eltelt 2 év, és Samuval egy család lettünk. Azt hiszem, ennél jobb dolog nem is történhetett volna velünk. Öt és fél év együttlét után, tavaly a Balaton közepén a világ legboldogabb menyasszonyává tettél. Nyilván nem sejtettem semmit, főleg azok után, hogy közel 1 hónappal előtt elhoztál oda engem, és mikor az egyik felszolgáló hölgy az étteremben megkérdezte, mi áratban vagyunk, te rávágtad, hogy esküvőügyben érkeztünk. Köszönöm, hogy hajlandó voltál velem táncolni, tanulni, még akkor is, ha annyira tiszteled a ritmust, hogy csak ritkán lépsz rá. Nagyon büszke vagyok rád. Csak azt fogadom meg, hogy minden nap azon leszek, hogy jó feleséged és igaz társad legyek. És támogatni fogom minden őrült ötleted. Szeretlek.